Na most... Gyere, gyere! Hát mi van veled, Jani? Hát híres leszel! Van kaka? Sokszor gyűjtöttél? Jó, mennyi szar! Hova még, Jani? Ott is van szar? Na? Ja, hogy? Kakás. Nem vigyázok. Jó, nagy kupac szar van, Jani. Jani, nagy sok szar van? Hát de meresztnek is azért. Ugye nem vagy buzi? Én tudtam. Volt már nő? Hogy hívtál? Nem Marinak hívtál? Didán Mari. Didán. Didán? Didán Mari. Didán Mari volt. Na tessék, jó, rátaláltad, hogy Mari volt. Mari volt. Mari volt. Az egy kis alacsony volt. Igen, a kicsi volt. De nem volt annak a csecse, nem volt kínaivel. Én volt. Kis csecse volt? Mari, Didán Mari. Azt mondják, olyan szőrös voltak például olyan, mint az IT-nek. Milyen szőrös volt? Milyen szőrös volt? Megbasztad? Te kinyaltad? Mi? Kinyaltad ki, mutasd? Elég szétkely, hát aztán... Hát nem szégyen, azt minki szeressünk nyalni. Nyögöd? Nyögöd? Hogy nyögöd? Melyiket te csináld, Janika? Nem hallom. Hát még. Így volt? A szorulásra volt? Ennyi volt az egész? Hát akkor nem jól csináltad. Szorulásra volt? Akkor nem jól csináltad, Jani? Hát Szaros volt a seggeid? Hogy itt szedted a szart, Jani? Igen? Hát nálad dolgoztál? Hol ismerted meg? A moziban? Újlakon? Temetőiben? A szemetér. Van datoros. Szép volt? Szép nő volt? Szerelmes voltál vele? Nem kellett. Én vettem bele mindennek, a gyűrűt, láncot, nem kellett a... Vettél neki gyűrűt, láncot? Honnan vettél? Dolgoztam. Mit dolgoztál? Rászoltál, kapálás. Igen? Mit kapáltál? Le kell kapálni. El kell kapálni? Gegeri. Tengeri. Kapálni. Igen? Megkapulodott meg a nő. Ez elszedjem meg. Mi van a füledben? Serdő, fűző. Rá. No. Rálépsz a lábára, vagy mit csinálsz? Vedd már a lábából, hát nem azt mondja, hogy jó. Mi van benne? Megfogom. Na mi van ott? Mi van ott? Vedd már ki. Isten bassza meg lesánta, Uli. Jó, vízol, körbeadom, addig nem tudom. Annak is van, Jani. Nagyikám, addig vedd már ki. Ez meglökje. Fogd meg, az vedd ki azt hiszem. Vedd ki, a kezeddel. Melyik vedd ki? Nem mehet fel a láb. Ügyes vagy, Jani. Mi volt a közte, hát? Fű? Ne. Nem Van tök. meg azt az elejébe nincs. Nem tök láb. Nem Vedd fel a tök. lábát, Janika. Látod, az az első láb? Vedd fel, ne fékj üde. Adad, Jani, vedd fel. Nem bolond, beszélj hozzá. Vegyed fel az első lábát, Janika. Ott van teli van, mi van? Mi van benne? Van egy? Van egy. Vedd már ki, hát ne foglalkozz vele. Vedd ki szépen. Vedd fel, ne fékelj a szákó. Ha milyen halott gyerek van. Vedd fel jól magam. Kéj, Janika. Kéj, vedd fel a lábát, itt a lónak. Hoppá. Hát nem jó, vedd fel. Nem fel, mert nem. Lúzza a lábát.
Sitten aamulla. Säkin on vaan ajamaan. Mondja neki, Riska te! Ez a Riska? A Luca átmúlva. Ne rúgja. Jó.